Marci, menjen a brothát, vagy ne menjen? Még nem kell. Még nem kell. Oké, Itt a boss. majd szóljatok. Látok, én belagoltam. Nagyon fasz lesz. Én is. Most már nem. Majd szóljatok, hogyha mehet, mert akkor én nyomom be legelőször. Jó, majd amikor összeültek, akkor kell csak szerintem. Oké. Bocsi, csak debuff volt rajtam, és emiatt mindent miszteltem. Már megint az van rajtam. Ja, a búrról a töröst vegyétek le mindig. Mindjárt jön a lovas. Battle shoutot. 30%-on van a ló. 25-ön lesz. Ja. Bakker. Agrót hagyjatok. Na akkor kezdem. Ez a lag ide-oda nagyon nem. Tehát akkor most te is síreled a tankot. Nézd már! Gyerünk Silent, eltankolod te! Nem tudom Nem vagy én az leszedni ellenállom. Nem tudom leszedni, mert immunis a cuccosra. Úgyhogy csak ilyen más agrókkal tudom leszedni, hogyha valakire átmegy Gavikára. 722 a MSM. Nem egészséges. Nekem 156, inkább csak az FPS-em kit. Az FPS-en nincs gond. De megálltam DPS-be, mint az állat. Nem csinál semmit a Karim. Áll, mint a támadna. Na végre. Valami meg... Rossz irányba nézel, fordulj meg! Kicsoda? Te! Nálam éppen, Én hogy már hátrálsz a lovasnak. Nálam úgy Én már mutat, hogy nem. hátrálsz. Nálam nem. Mit mindegy, a Pedig lényeg, hogy küldöm bele a DPS-t. Ó, halljon már meg. Oké, és csöndesen. dobjon tank cuccot meg mountot. Nem fogja kidobni, van egy olyan érzés.
Ott immunis a Bocsi, belagoltam. Ez az. Gyerünk, gyerünk. Heal. Ó, nagyon rosszul laggoltam, bakker. Vér is. Gyerünk, Eagle. Az egész lap volt. Ennyi, Hú, meghalt. megvan. Na, életek mindenki. Ne lootolja. Oksa. De kis